Üzenet egy rohadt drogos elmebetegtől, akinek elvettétek a jogait, és aki vállalja a felelősséget, senki más ne hibáztassatok miattam. A Fidesz maffia stratégiája és az országgyűléses csatlós, szervezett formában történő bűnelkövetései 98-tól 99-ig. Igazából napjainkig. Akkoriban a Honvédség Soroksári úti elhelyezési központjában ingatlan kezelőként dolgoztam fél évig, és a parlamentben könyvtárosként 3 hónapig, így nagyon jól láttam, mit művelésznek a kormány és a többi pártközeli emberek. A parlamentben mindenki üzletelt mindenkivel, akár fideszes, akár MSZP-s, akár kereszténydemokrata, akár kisgazda, akár épes. Az országházban mindenki trécselt és üzletelt, mintha egy párthoz tartoztak volna mindannyian. Én láttam a saját szememmel, de írásos bizonyítékom nincsen ezekre a dolgokra, amikről most beszélni fogok. Nem is lehetne, hiszen okostelefonom nem volt annó 98 és 2000-ben sem. A Magyar Honvédség elhelyezési központjában pályázatokat írtak ki a kormány fennhatósága alá tartozó APV RT-s laktanyákra, földekre. A laktanyákra kiírt pályázatokat a többi pártközeli cégek nyerték meg, csak hogy csurranjon, cseppenjen nekik is valami. A laktanyákban felhalmozott anyagok, munkagépek, járművek és egyéb ingóságok, építési anyagok, mind a pártok közeli cégek, vállalkozók és munkavállalók birtokaiba kerültek. Az ingatlanok azon belül is a földek és beépített telkek, vagyis a laktanya, épületek a kormányközeli cégek tulajdonaiba, hogy aztán később fideszes gazdák műveljék meg a földeket, és gazdálkodjanak rajta, a beépített ingatlanokat pedig a Honvédség kiírt pályázat útján lebontassa azért, hogy később irodaépületeket, lakóparkokat, plázákat építessenek, amik a Fidesz tulajdonban legyenek évtizedekkel később is. Kérem szépen, így kell átcsoportosítani a közvagyont saját érdekeltségbe tartozó kormányközeli szervezetbe. Természetesen megvesztegettek minket is, a pályázó cégek, és azok nyerték meg a kiírt tendereket, akik többet ajánlottak. Hozzám konkrétan odajött valaki azzal a kérdéssel, hogy kinél kell fizetni. A Fidesz maffiának már egy erénye sem igaz, ami eredetileg az volt. Mert már nem fiatal, mert már nem demokrata, ugyanis önkényes bűnszervezet, melynek szindikátusa a parlament. Már nem családcentrikus, ugyanis a későbbiek folyamán megölette a családfőket, akik más pártok színeit kezdték el képviselni, mert rájöttek, hogy már semmi sem maradt az erényekből, melyek a közérdekeit szolgálták. A megölt családfők cégeit előbb-utóbb csődeljárással felszámolták, családjaikat elüldözték az országból, mert rájuk fogták, hogy árulók, és az árulók, akik Brüsszelt is ma szerintük képviselik, minél előbb takarodjanak Magyarország területéről. Az árulókat, ha nem akasztják kötélre, akkor menniük kell az országból. Ám aki nemzetbiztonsági kockázatot jelent, ráfoghatják ezt akár a Fidesz lebuktatására a Honvédségen keresztül is, azt a Nemzetbiztonsági Szolgálattal likvidáltatják, mert a Honvédség akadályozásának problematikája merül fel, és ez háborús kockázatot jelent, ami az állampolgárok életének veszélyeztetésével jár. Ezért kettős az ellenségkép a Fidesz részéről, mert félti a 26-os választások miatt a hatalmát. Egyfelől Brüsszel, másfelől háború kockázata. És már nem keresztény, mert a pénz nyújtotta érdekeket képviseli, és mint tudjuk, érdekből még ölni is szoktak a bűnszervezetek. Most kérlek szépen titeket, hogy akkor döntsétek el. Démosz, vagyis demokrácia nép által választott képviselőkkel, vagy ördögi démon. A Fidesz visszaélt hatalmával, mert a Nemzetbiztonsági Szolgálattal és a rendőrségi tekkel tartotta félelemmel az állampolgárokat, ezért diktatórikusan tartotta fent a hatalmát. Holnap te következel. Ha már más álláspontot képviselsz, felakasztanak és a családodat elüldözik a saját országukból, miután a cégedet és vagyonodat felszámolták csődeljárással, mert az alkalmazottaid elárultak, és holnap téged lakoltatnak ki a házadból,
mert fideszesből valami más pártálláspontot képviselő ember lettél, vagy éppen az egyik gyereked az, aki nem fideszes ideológiát vall, és ráfogják, hogy drogozik, aztán a jogait elvéve vidéki elmegyógyintézetbe záratják, tönkretéve az életét. Az életben maradt családodnak pedig, akik földönfutók lettek, egy fillérjük sem maradt, miután a fideszes keselyük még a húst is lezabálták róluk. Nem Magyarország gusztustalan, kérem szépen, hanem a Fidesz diktatórikus hegemónia bűnszervezetben történő bűncselekményei. Nektek viszont azt üzenem, fideszes kanibálok és dökesejük. Ti ráfogjátok mindenkire, aki nem az érdekeiteket képviseli, hogy soros, drogos, nemzetáruló és nemzetbiztonsági kockázat, csak hogy kiépítsétek abszolút hatalmatokat a magyarok országában, ami mindenkié, aki tiszteletben tartja az életünket. Itt és most nem a szavak minősége a lényeg, hanem a nemzet tönkretétele.